Könyörüljön rajtunk az Isten, és áldjon meg minket. Világosítsa ránk az ő orcáját, és könyörüljön rajtunk, hogy megismerjük a földön a te utadat. Minden nemzet meglássa a te üdvözítő műveletet. Hálát adjanak neked minden nemzetek. Amen.
Jézus mondja,
az engem kövessen, és ahol én vagyok, ott lesz az én szolgám. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben azok között, akik felzarándokoltak, hogy az ünnepen imádják Istent, volt néhány görög is. Ezek oda mentek Fülöphöz, aki a galileai Betsaidából származott, és kérték: Uram, látni szeretnénk Jézust. Fülöp elment és szólt Andrásnak, aztán András és Fülöp elmentek és megmondták Jézusnak. Jézus ezt válaszolta: eljött az Úr, hogy megdicsőjön az ember fia. Bizony-bizony mondom nektek, ha utazán nem úr a földbe, és el nem a legyenő marad, ha azonban elhal sok gyümölcsöt hoz, aki szereti életét, elveszíti azt, de aki gyűlöli életét ebben a világban, az megmenti azt az örök életre. Aki nekem szolgál, kövessen engem, és ahol én vagyok, ott lesz a szolgálás. Aki nekem szolgál, az becsülni fogja az Atyám. Most mélyen megjelenült a lelkem, mit is mondjak Atyám? Atyám, szabadíts meg ettől az órától, de hiszen éppen az emény ezért az óráért tette. Atyám, dicsőíts meg neved. Erre hang hallatszott az égből, megdicsőítettem, és ismét megdicsőítem. A tömeg, amely ott állt, ennek hallatára azt gondolta, hogy mennyire jött. Mások így véletettek, angyal beszélt vele. Jézus megmagyarázta nekik, nem miattam hallatszott ez a hang, hanem miattatok. Ítélet van most a drága, most vetik ki ennek a világnak a felelőnét. Én pedig, ha majd fölmagasztalnak a földről, mindenkit magamhoz hozom. Ezt azért mondta, hogy jelezze, milyen halállal fog meghalni. Ezek az evangéliumok. Krisztusban szeretett testvérek, kedves hívek, Jézus előre vetíti az ő szenvedését. Nagyon sokszor halljuk azt az evangéliumban Jézusnak a mondatát: nem azért jöttem, hogy elítéljem a világot, hanem hogy megmentsem. És hogyha megnézzük a bűnbánó asszonyról szóló történetet, akkor abban is látjuk Jézusnak a mondatát: asszony, senki nem ítélek, én sem ítélek el, menj, de többé nem ítélszél. Most pedig azt mondja az evangéliumban, hogy ítélet van a világban. Most pedig ki a világ fejedelmét. Az ítélet az, hogy a gonosz életnek a hatalma megtörőben van. Mert Krisztus keresztáldozata megváltoztatta az egész világot, megváltoztatta az emberiség hozzáállását, az élethez, az örök élethez, megváltoztatott mindent. Erre utal Jézus akkor, amikor egy kicsit már előre elmondja, kicsit megjósolja azt, hogy mi is fog történni majd nagy pénteken a kereszt halálakor. Mindenkit magamhoz húz. Mit jelent az, hogy valahol magamhoz vonzol? Kihez vonzolok én igazából? Mi ebben a vonzó? A kereszt benne a vonzó. Mert a kereszt egy bitófa. Egy olyan fa, amire felakasztották azokat, akik fűben járnak, kiköltek el. Mi lehet ebben a vonzó? Ma is vannak, akik a keresztre úgy tekintenek, mint egy bitófára, mint az utálatnak a tárgyára. Mi pedig ezzel szemben úgy tekintünk, mint az üdvösségünknek a fájára, amelyen Krisztus értünk meghalt, amelyen kioltotta a vérét, és a legdrágábbat adta az életét életünk. Önzetlenül, szeretetlenül. Nem elítélve a világot, hanem megmentve. Mert Jézus nem azért jött, hogy ítélkezzen,
hanem hogy megbocsátunk. De ezt csak úgy tudja megtenni, hogyha mi föltekintünk erre a keresztre. Hogyha mi érezzük azt, hogy ebből a keresztből üdvösség áll. Hogyha elfogadjuk őt mesélyesen. Hogyha elfogadjuk őt közöttünkben. Aki nem fogadja el ezt az igazságot, hogy Jézus keresztje által megváltott bennünket, megváltott engem, annak egy csomó minden közömbös lesz az életében. Nem fogja érdekelni az Isten, nem fogja érdekelni a szívében rejtett isteni törvény, parancs, hogy valamire megfelel. Ő maga lesz az Isten. Nem akar senkinek megfelelni. Nem akarja, sőt, észre se veszi életében az, hogy Isten egyáltalán létezik. Az a szívben öntött törvény, amiről az Ószövetség olvasóról beszél. Mert a szövetséget meg lehet szedni. Istentől el lehet fordulni. De Isten újra és újra felajánl nekünk lehetőséget arra, hogy szövetséget kössünk vele. Újra és újra az életünk keresztjein, az életünk nehézségein keresztül Isten újra és újra adja a lehetőséget arra, hogy mi hozzá közeledjünk. Lehet, hogy az örömben, lehet, hogy az áldásban, lehet, hogy a halálban, lehet, hogy a szenvedésben, lehet, hogy a magányban, az egyedül lét fájdalmában. Egyszer csak megtapasztaljuk, hogy senkire ezen a földön nem számíthatunk igazából, csak egyen Isten. És a végén csak ő van itt, a kereszt. A keresztre vezetett Isten fia, aki át akar ölelni az egész világot, át akar ölelni engem is, az ő szeretetével, az ő végével. Mi így tekintünk el a keresztre, és mi így tekintünk előre egy kicsit nagy péntekre, amikor Jézus meghalt értünk. Mert ő magához akar vonzani engem. A vonzaló valamihez nem jelent más, mint azonosulás. Akarok azonosulni. Olyan akarok lenni. Az ő bőrébe szeretnék bújni egy kicsit. Az emberek fejlesztik a nagy szárok mezeit, és hát úgy járkálnak, mert azzal szeretnének azonosulni. Sok kisgyerekkel lehet látni messzi, Romáról mezét, mert ő azzal szeretne azonosulni, hogy Szalai Ádám, vagy akárki. Aki úgymond nagy embernek számít, szeretnék azonosulni, szeretnék vonzódni valamihez, valakihez. De hogy ha mi megtesszük a lépést Isten felé, akkor ő is megteszi felé. Mert ő akarja, hogy közel kerüljön hozzá. Mindenkit szeretne közelíteni. Mindenkit szeretne vonzani. Nincsen ember, akit ne szeretne magához vonzani. Mi az, ami akadályoz engem abban, hogy Jézushoz közelíteni? Lehet, hogy a bűn. Lehet, hogy a nehézségek nélküli felnőtlen életem. Nem tudom. Mindenki döntse el. Mindenki nézze meg azt, hogy mi az, ami akadályozza őt abban, hogy közelebb kerüljön Jézushoz. És azt is nézze meg mindenki, hogy mi az, ami semmit közel Jézushoz őt. Az imádság, a csend ereje, a vele való együttlét,
magam a legközelebb hozzá. Mikor volt az a pillanat életemben, amit nem felejtettem? Ami olyan, mint az első szeretet. Az első pillantás. Amikor megtapasztaltam a másik valóságát, a másik embernek a szeretetét, a személy, a testét, az érzelmét. Jó Isten adja, hogy ezt a vonzalmat mindig megőrizzük szívünkben. Mindig kötődjünk Istenhez, és ez a kötődésünk újabb és újabb kincseket lehetsen mindannyiunknak a hétköznapokban, amelyek segítenek nehézségeinkre küzdésében. Amen. Hiszek az egy Istenben, mindenek oldalában, mennek és fölben, minden állapotban és változatlan a teremtőjében. Hiszek az egyik Úrban, Jézus Krisztusban, az szeretőzőben, az atyához szület, az szívő kezdetele, Isten az Istenből, világosság, világosságból, valóságos Isten, a valóságos Istenből. Született a mindenki, az Atyával egyéni, és minden átadat. Értünk emberek, a bűnös és idő, leszállt a mindenki, meg esetleg az a szeretetekkel, szűz mazgányát, és ismerdélete, Koncius Csárgyas alatt, értünk el ezt Thank you.
és minden szentben együtt, akik a világ kezdetben volt a kedvesek voltak
Jézus Krisztuson ne legyen a pályát. Szándékot szerint békében, és add meg teljes egységét.
Jézusom, lelked körül,